És hogyha ettől ideges vagy, akkor kettő milyen lesz? Már csak 50 szek van hátra. De gáz. Húha. Na, gyerekek! Remélem, Be se a sör mennem, hát messzire kell lövöldözni valószínűleg. És eltalálom őket vele. Egyszer, talán. ki lesz a spotter? Bemegy valaki passzívba? Én biztos, hogy Hát nem azt tudjuk, hogy melyik oldalról indulunk. Én sem megyek, Én sejtem. Azt tudja, hogy nem megyek. Jó, akkor Krémes megy passzívba. Halljátok, megy a felvétel. 10 másodperc. Buzi, aki nézi a felvételt, meg a többit. Ó, senki ellen játszunk. Kurva jó! Hát ez mi ez? TV. Nem tudjuk, hogy milyen tankjaik vannak. Ja. Mégsem, hogy nekünk ilyenek, ugye? Na, én Vannak tudtam, tankjaink? hogy ezen az oldalon kezdünk. Honnan tudtam? Na? Mert aki véd, mindig Azt mondja, ezen hogy hiba kezd. a csatlakozásban. Twitch Jó, ne van, basszál már fel. Na, User entered your channel. gyerekek, nagyon gyorsan álljatok fel a TD-kkel ide. A Gabriel, te ismered ezt a bokrot, ebbe a bokorba állj be, én jövök ebbe a lyukba. De most Akkor a kis passzív spotra beállni, felvétel van. Ide menjetek a lightokkal is, ide. kiadjuk a taktikánkat. Védekezünk. Hát ilyenkor nem látja azt sem, nem, hogy klikkelsz. Engedj egy gyorsan Vikrot. De a chat az most fölveszi az egészet, és kiadja a taktikánkat a többieknek. Lehet, hogy nézik a streamet, vagy nem tudom. Hogy tudom megnézni az előzőt? Nem tudod, priváttá, tehát nem streamet csinálsz. Felvételt. Én meg akarom nézni. Gabriel, ne ide legfelőre menjél. Ebbe a bokorsorba, ide. Abba a nagyba, ne ide. Ide Buzi, föl aki nem látta a Itt, streamet. ebben, itt van legfélre. Nem, mindegy, most már menjél, de nem oda kellett volna. Lőjétek az 59-16-ot, gyere le onnan, mert biztos, hogy felszpotolt. Kurva életbe. Bazzeg nagyon beszaladtam. Nagyon jók vagyunk eddig. Hát azért mondtam, hogy ebbe, amikben most mentél bele, abba kellett volna menni. Nincs elő spotunk. Legalább azt megtudtuk, hogy legalább 3 tankjuk van. Ebből 2 light. Igen. Meg egy 244-et lövő. Egy Hellcat lesz. Hellcat. Jó, ezeket legalább megtudtuk. Az már meg, hát nem igaz, hogy Téged azért kiszpotol. már nevezek. Balra, gyerekek, balra lőjétek. Szép. Valamitől 308-at kaptam, skacok. Kávéket? Hát az a maximumja. Jó, maradok itt. Hellcatnek 300 fölött. Pedig ennek a type-nak itt legalább egy picit előrébb kéne kúszni abba a bokorba, hogy tehát ne a helyketeket lássák meg. Bazzag látnak. Essél le oda hátra, essél le. Szerintem csak 200, hát 240-es vagy 220-as. Gyerekek, basszus, nagyon beszorítanak. Szerintem csak 280 vagy 90. Meg honnan a picsából spotoltak? Honnan lőttek? Valószínűleg felküldték már ide a tankjukat. Bár meg lehet 300 is. Kempelj, Bazd kempelj. meg! Jó, akkor igazad van, Csecs, nem vagyok ilyen matek. Gyerekek, Fentről ott a T-37, ahol volt spotol, volt, onnan lő. Srácok, ne idegeskedjetek. Nem. Hát. Ez csak egy terület, globál map. Spotoltak engem is. de most miért mentél, látod a Roli? Nehogy tovább menjen a lyuknál. Nem megyek ki, csak itt maradok valahol. De innen föntről vigyázz, innen valószínűleg föntről be fognak lőni. Aha.
Tudjátok, hogy milyen szopás? Na, Hogyha vesztünk. tényleg? Ez az egyetlen egy területünk a globálnak. Engem is spotoltak. Na ne. De. Lövöldöztök, vagy mit csináltok? Lőttem egyet. De honnan a picsából? Na, erre most már én is kíváncsi lennék. Hát csak ott lehet fönt. Hívjuk a szellemírtókat, hát ha. Ott lesz fönt pedig. Arról Hát, van. Ez hogy a faszomba? De mi a picsa? Most már be vagyok A gyerekek random lövöldöznek rátok. Fókuszáljatok oda? Nem tudom, nincs jobb ötletem, én akarom megnézni. Random belőtt, bazd meg, nem is spottolt fel. Nem kimondta még az előbb, hogy a polákokkal baj van, meg hogy bénák, meg ilyesmi. Figyelj, hackelni itt mindenki. Hülyének Ott van egy T-37. Na jó, én beálltam ide leghátra, nyalják meg a hegyet. Inkább a cocét mondjuk. Ezt fotoltad, vagy én fotoltam? Nem tudom. Miért Vakon fölül lőnek. mutatta? Ott a T-37 átjön. Vakon lőnek, de honnan lőnek? Az nem mindegy. Dani, Hogy vigyázzál. innen középről próbálnak meg, vagy innen föntről lövöldöznek. Megint vakon lőtt. Hát hogyha Ez föntről egy lövöldöznek, hogyha föntről lövöldöznének, akkor látná a T-37, nem? Meg a Hellcat. Szerintem igen. KV-85. Anyádat. Lőjétek, légy szíves. Az engem el ki fog Hát ez pukkasztani. hülye. Mellé lőtt. Miért nem lövitek? Talán töltünk. Ábasszatok meg segbelő a kávé. A másik is lepattant rólam. Nekem annyi, hát. Lőjétek azt a szar. Töltök, nyugi, hát. Nem 13-9. KV-85 szedjétek már le, hogyha tudjátok. Hogy a kurva anyádba spotoltál föl, babám? Úgy, hogy itt áll bent. Csak az nem lő. Jajja meg. Oh, ez mi volt? 59-16. Hát ezt faszal elvesztettük a területünket. 59-10. Hát igen, az lőtt belém 6-ot, de 300-at na 573. Akar, ugye itt van mellettünk az 59-16. De értem, de az összes HP. Na jó, azért most ez már... Gyerekek, mi a fasz keres ott egy VK? Tudja a faszom, hát pirosak. Megtehetik, nem? Hát hogy nem spotolódtak, bazd meg? Egy darab Beszarok. se. Ilyen jó a kamuja a VK-nek meg a KB-nak. Visszaveszem, komolyan Istenem. Én azt